Megvan. Ilyen csúnyán beszéltek, hát az zajból. Komban pofát, nézzük. Az illemet. Az illemet. Hát ilyen. Miről? Itt lehülyészel engem pontos ével, te csicska. Takarodj. User entered your channel. Mit lopsz, mindjárt képen vázol. User entered your channel. Szeretnétek egy jó erőteljes megveregetést? Milyen a farkadat szeret maximum erőteljesen. Gyere egy szeggebb partjára. User left your channel. Terjem anyád. Kapd el az egy szemet, User aztán left your channel. rajta a bőtust, akkor meg tudod, miről beszélünk. Köpköd a vámpír. Vagy kérdezd meg anyutást, elégedett szakmai Jaj, elkezdi mondani neki, hogy te sittergetünk, köpköd a vámpír, sittergetünk. Inkább honnan? Lelépett ez a csiszk. És kérdezd meg anyát, mire jó az a tankon. És amikor feldugja végre, User nem left your channel. Hallod, engedd meg viccelősz, mondd meg mutárodnak, hogy találtam jó jót. Kérdezz meg anyától, mi az a rejszólás. Kérdezd, mi az az orgazmus, hallod? Elég nagy szakmai tapasztalata van benne. Majd mikor apád azt User joined your channel. Hallod, taktikus, az, hogy apádnak a herejéből származó? Azt vágta? User entered your channel. Semmi semmi köze nem volt hozzá, max annyit, hogy ott kellett látni közben User joined your channel. Körülbelül egy Hallod, most nem arra mutatgatni, hogy anyád egy kurva esetleg. Tényleg, alig nem. User entered your channel. Meg mindig itt van ez a cigány. Na ez ki? Ez a nyomorék, te pontos. User left your channel. Megszólalt egy ilyen lányos hang. Hát azt nem mondtál. Anyád is lány, te büdös cigány. Te ez kislány, mit beszél, vagy ki? Lány vagy? Figyeljétek már, csirkebúk! Figyeljétek, csirkebúk! Kokos viadal! Itt vagy kicsit elszal. Az ilyeneket tudták amúgy megvenni általános iskolában. Elveszik a zseppénzeket. Ezeknek nincs életük, ugyanúgy mondtad. Lemondják a fét. Ja. Az ilyenekre rúgtam rá általános iskolába vécet. Úgyhogy rájuk is szakadt bázol. Azért nincs egy külön szabályt a PS-en, nem ahol elmehetnél beszélgetni haverjaiddal. Így van, miért így neked van. annyi? És van, sakra is van egy Nissan rájad, de nem tudja beindítani, mert 4 hónapja, mert nincs. Nekem van egy MTZ-n hallom. Nissan, hagyjál már, örülök, hogyha jut egy kis porszkilabazba. De abból van 5, de minden nap másik színűvel járok. Az megy minden, nem. De akkor ledobhat MTZ-je, van egy pénz a gázolval. Vagy nem tudja levenni a tekét. De sipolok, nem bazd majd. Faszom. Akar meg. Mosni kéne, tudom. Tudod ki a fejedet. Te karácsonykor elmentem Taknyosegylen, hallod, Atyaisten. Ott ülnek a karácsonyfal, a szegény megültem ott az abba atyát. pofádat. Szegény fiú kint épít a hóembert, hallod, bennek a mutejrához, elkezdem nyomni neki hátulról. Ez meg olyan szomorú szemekkel nézett az ablakból, hogy anya, ne. Azt se tudtam, miről mondtam. Milyen te dumád? Én mondtam először Gotenus vettem a szegény maga sírva. Azért van nem most csendben. Ja, ez kurva anyát az összes nyomorék csicska. Ez a búd, vagy is egy vajászobó, bazd meg. Ha, ez egy nyomorék. De miért csicskát van meg, hogy egy kurva anyát, vört a cigány, bazd meg, hogy így a most a szent. Apádat. Miért is? Csak a cigányok beszélnek így, de most ne haragudj. Hát ne magyarázol. Hallod, én nem vagyok vagyok cigány. Megbasszok anyát. Nem tudom, honnan tanultátok ezt. De várjál. Anyát, anyát mondta nekem ezt. Jaj, de gyenge szöveg, Istenem. Amúgy jobb. Anyát nem ezt mondta nekem. Az nekem azt mondta, de kemény. Ez az. Még azt mondta, gyerekek. Csinálni. Mare. De én erre is mondani, hogy a szavak ideje, az régen elmúlott. Ez egy pontos idézet, édesanyától azt mondta, hogy most már cselekedni kéne. Most amikor belebaszottam a lába közé, akkor azt mondta, hogy
Úristen, te Isten király császár. Isten van az is. User entered your channel. Így van, így van.